Köszöntöm Önöket, kedves nézőim! Most Önöknek el fogom árulni, hogy a Windows termékeket meg kell venni. Nem szabad letölteni, mert az illegális. És Önök tisztelik a jogokat. Ez miatt rámennek arra az oldalra, hogy végek a Google keresőbe azt, hogy Windows. És ottan ki fog jönni, mi kell, meg kell vennetek 13 éve, és akkor itt van. Ha megveszik ezt, itt van, rámentek, hogy megbés kell a Windows 10. Nem sok pénz. Itt van egy... Szóval, és itt Önök megveszik. Kiválasszák, hogy milyen fajtát, és akarnak laptopot, ilyen... Másra gondoltam. Nem ilyen PC-re, hanem külön licenszer. Másik oldalra kell rámenni. Ezt vérem a Google Chrome-ba, a keresőjében Windows 10. És én tudom, hogy itt bejön egy ilyen ajánlatok, hogy rá kell klikkelni, hogy Windows 10 produkál, de ezt én tudom, hogy itt van. Ezt hogy itten, hogy Ön meg tudja venni. Ennyit adnak. És hogy már rögtön a Google keresője kiadott ilyen produkcikeket. Most eve a Google megsértette a Microsoftot, mert ez fizetni kellett volna, nem hogy vérad is már rögtön már kijönnek a kelyek, és hogy ezzel a Microsoftot a Google meglopja. Na mindegy, akkor tovább megyünk, és akkor bead ilyen ajánlatokat, hogyan lehet 100%-osan dolgozó Windows kely. De most komolyan, most mi nem veszi meg, aki Windows 10-t akar használni? Első dolga az legyen, elmegy, és megveszi. Hogy ő tudja azt, hogy ő akkor van teljesen védelemben. Ha megveszi a Windows 10-et, akkor garantált, hogy működni fog rajta a frissítés, a vírusvédelem, egyéb más szolgáltatások, nem kell félelembe élnie neki, nem lesz annyira stresszes, hogy bármikor elkapják, vagy nem tudják, hogy mit csinál vele, hogy illegálisan használja. Erről annyit tehet, hogy ráklikkel, és megveszi. Itt is, hogy mindig ingyeneseket ad be, és hogy de most mi ad be a Google keres egyáltalán ingyeneset? Most komolyan, most még kell ingyen? Fizetni kellene érte. Itt van, rá kell kikkelni, hogy buy. És akkor kijönnek ilyen oldalak, 7 dollárra lehet venni, 7,5 dollárra. Ez most eredeti, vagy ez milyen? Az eredetit, ott van ez a szép oldal, amire 3 darab csillagot kapott, de én tudom, hogy megérdemel az az oldal, nem tudom rányomni több csillagot, és akkor itt megveti az originátat, amire számlát is kap. Mindössze 120 dollárra. Az nem pénz manapság. Menjen el, vegye meg, tisztára, jó? Önnek megéri? De akkor meg is verti még a másikat is, például itt van a Pro verzió, 200 dollár. Hogy Önnek ráklikkel, és megbírja venni. És Ön ráklikkel, hogy add to cart, megadja a bankkártyáját, és Ön megveszi. Teljes mértékben. Önvé lesz, mindössze 200 dollárt fizet érte. Nem pénz az. Önnek meg kell vennie. Ha nem veszi meg,
ön nem lesz védelemve. Önnek a legfontosabb az, hogy védelemve legyen. A védelemben kell lennie. Mindentől védve lesz. Vírusoktól, kémkedésektől, egyéb másoktól, míg a Windows sem kémkedik, de meg kell érteni, hogy a Windowsnak adatok kellnek. Hogy ön meg is veszi, de ő mégis jut be adatokat, ez jó, gondolkozzanak. Az jó. Nem kell kikapcsolni ilyen adatszolgáltatást, még tudják, hogy mit csinálsz, és annál hatékonyabb lesz a szoftver. Javításokat végeznek rajta. De most ön annyira félti az adatait, hogy kikapcsolja, akkor az... Mi az értelme? Na, ön tudja. De ön tudja, hogy meg kell vennie. Ha nem veszi meg, originálta meg, akkor nem mutat tiszteletet a Microsoft felé. És ha nem mutat a Microsoft felé tiszteletet, el kell mennie meggyónia, hogy nem vettem meg, hanem loptam. A lopás az bűn, nem tudná, a lopni bűn. Ez minden valláshídben állítólag a lopás bűn. És ezért ön ne lopjon a Windows-tól, se a Microsoft-tól semmilyen terméket, ezáltal ön bűnt követett el, és a pokolba bír jutni, ha nagyon vallásos. Ezért önnek meg kell vennie a Windows 10-et. Ha nincs annyi pénze, akkor vegye meg a Windows Pro-t. Ráklikkelek egyet. Akkor itt van ez, $120. Ön megveszi ezt a szoftvert. Ön teljes mértékben örül neki, ha megvettem a Windows 10 Home-ot, dicsekelni vele, van lesz egy cetlia, számlája róla. Elrakja bármikor érvényes marad még. És akkor nyugodt. Nem kell stresszelnie. De ha nem veszi meg, úgy stresszel, mert nem fog rendesen működni a frissítés. Mert 2020-ra vagy 2020 környékén már beleszvezetve, hogy a frissítését fizetnie kell. Önnek adja a dolga. Legközelebbi boltba, vagy pedig az interneten megveszi. Lesz kell hozzá. Például hozzáadom, hogy... Nem, benézzük mennyibe kerül a Windows 10 kerül 120-ba. Benézzük mennyibe kerül egy Office. Ráklikkelek, hogy Office. Egy évre $100. Nem sok. Egy évre. Te megveti a Home és Student Edition-t, mindössze $150. Véglegesen egy darab, és ezeket tartalmazza, még egy évben fizet emelre 70-et, ha önnek útig elég a Word, az Excel, PowerPoint, meg a OneNote, általában útig elég szokott lenni. Itt kapsz még tárhelyet is, meg egy óra hossza ingyen Skype beszélgetést is. Hát, őszintén szóval, nem tudok választani, de ön tudja, hogy meg kell vennie, egyéb más szoftver is kell hozzá. Ön tudja azt is, hogy a Microsoftos termékek csak is a Microsoft appokkal dolgoznak össze kiválóan. Nézzük, mit is adnak. Facebookot adnak ingyen, rá töltem a Messengert, Netflixet, Hulu, WhatsApp, másik. Itt van ez a Paint.net, ezt ugye emlékeztem máskor, hogy ingyenes volt. Most már fizetős lett. Ezt én sem tudtam eddig. Most vagyok kicsit lepődve.
Na, ezt akarom, hanem... lehet támogatni őket, és itt a jó a jön képbe Microsoft jósága. Ön, hogyha itt veszi meg, akkor támogassa a céget. $5? Nem, $4 támogatod, és akkor így. Nem, de másik oldalon is bírod támogatni a fő oldalokon. Várkár kikenne egy támogatás. Na mindegy. Szóval, önnek tudnia kell valamit, hogy ön vegyen Windows 10-et. Használja a Microsoft termékeket, mert teljes mértékben az van elterjedve. Ezzel nem lehet semmit se tenni. Hiába van más okokból más rendszerek, operációs rendszerek, de ilyen átlagos otthoni felhasználók csak is Microsoftos termékeket használjonak. Windows, minden egyéb más, csak azokon való hozzá való írt store-ból, Windows store-ból, amik ott vannak, azok garantáltan működni fognak. Nem kell önnek gondolkoznia, hogy jó rá, be van a gép, itt megjegyzi, ráklik és akkor elfogadja, és ennyi. És ott biztos működni fog, garantált, nem lesz vírusos a gépe, nem kell keresgélnie, nem múlik a sok ideje el, nyugodtan bír tévézni, filmeket nézni, Netflixen, Amazonon, meg egyéb más internetes tévé szolgáltatásokon át. Hát, ez így működik a valóságban, hogy mindent meg kell venni. Lopni nem szabad. Ha lop, az bűn. És ha lop ön bűnbe jut, el kell menni a paphoz, meggyónia, hogy bűnös. És ez olyan, mint a lopás. Lopott. Mit lopott? Szoftvert. És el kell menni a paphoz, benne a 10 parancsolatba, hogy önnek nem szabad, vagy a pokolba jut, hanem gyónja meg azt, hogy ön lopott. Na mindegy. De az a téma, ez ilyen vallásos téma. Köszönöm a figyelmeteket, videó erről volt, ha önnek tetszett ez a videó, értett valami lényeget bőle, és utána köszönöm a figyelmeteket, szevasztok!